Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Excel. Megnézzük, hogy ez a szeretett régen, vagy valaha, vagy még mindig szeretett kedves, mi van vele, hogy éli az életét, hogy bírja ki nélküled, ki bírja egyáltalán, gondolkodik azon, hogy visszajön, vagy szóval akar-e még tőled bármit is. Úgyhogy most neki is állunk, és megnézzük, hogy ez a valaha szeretett kedves, velem most mi a helyzet, mit tudhatunk meg az ő érzelemvilágáról, lelki világáról, hol van, hogy van, hogyan éli meg a mindennapjait, erre kérnénk szépen most. Erre kérnénk szépen, hogy hogyan éli ő meg most az életét. Úgy tűnik nekem, mintha ő most egy ilyen lelki elszámoltatáson volna. Nem tudom, miért ez jött, de szó szerint ez jött, hogy lelki elszámoltatáson van. Szembe kell néznie azokkal az életének azokkal a pontjaival, dolgaival, amiben ő nem volt őszinte, vagy amit ő úgy élt meg, lehetséges, hogy úgy élt meg, hogy nem volt őszinte, de a másik fél pedig pont azt tapasztalta, hogy hazudott, meg becsapott másokat, és olyan, mintha most ő ezen az alagúton menne keresztül, ami alagutat a fentiek, az égiek, az univerzum, kinek melyik szimpatikus, ők készítették, és pontosan azért, hogy a végén egy másik, remélhetőleg egy tisztább, egy megtisztultabb állapotban tudjon tovább haladni, és lehetséges, hogy itt arról is van szó, azzal is szembe kell néznie, hogy ő mit tett a kapcsolataiban, a párkapcsolataiban, hogy állt ahhoz hozzá, ha elhagyott kapcsolatokat, akár csak a tieteket is, hogy azt ő hogyan intézte. Tehát itt most én azt látom, hogy ő egy nagy elszámoltatáson vesz részt, egy ilyen lelki elszámoltatáson, és ez bizony nagyon nehéz nekem a lélegzetvétel közben, olyan, mint hogyha így a mellkasomra valami rátelepedett volna, úgyhogy akinek az energiája itt van, hát ő neki van mivel szembesülnie. Nem irigylem érte. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Milyen álnokságokkal kell neki szembenéznie. Mi ez a hamisság itt? Lehetséges, hogy volt neki az életében, vagy még lehet is, nem biztos, azt a múltról érzékelem, hogy volt az életében olyan személy, aki nagyon-nagyon sokat jelentett az ő számára, nagyon boldog volt vele minden szempontból, ő testesítette meg neki a csodát, és mégsem választotta. Mégis bizonytalan volt. És most olyan, mintha ezzel kellene neki szembenézni. Még kérjük a bíróra. Ki itt a bíró, vagy mi itt a bíró? Lehetséges, hogy ez a bizonytalanságát egy olyan személy okozta, akinek ő korábban megígért valamit. És ez például lehet az, hogy ő korábban megígérte az anyukájának, hogy
ezt vagy azt a személyről ő gondoskodik, és hiába tudta, hogy ő azt nem akarja, de ő megígérte, és most az Oscar című film jut az eszembe, amelyikben Sylvester Stallone megígérte az apjának, hogy ő nem lesz többé rossz fiú, nem lesz többé mafiózó, meg is próbálta, de hát aztán aki látta a filmet, az tudja, hogy elég érdekesen alakultak a dolgok, és valami, biztos, hogy valami ilyesmi is lehet mögötte, hogy ő például olyan, mintha a szárnyai alá vett volna valakit, akiről ő úgy ítélte meg, hogy neki arról gondoskodnia kell, és az már olyan teherré vált, és hogy lehet, hogy ezzel nem is nézett ő korábban szembe, mindaddig, ameddig meg nem jelent az életében ez a csoda, akit ez a személy, vagy ez a lap testesít meg. És itt ez készteti őt most a szembenézésre, hogy kinek és mit ígért meg. És lehet, hogy itt más ígéret is, de most ezt nagyon határozottan érzem, hogy több esetben is igaz ez, tehát nem csak erre az egy személyre, hogy olyan személynek tett ígéretet valakinek a védelméről, vagy védelmével kapcsolatosan, amivel nem tud mit csinálni. Na hát ez egy nagyon érdekes dolog, mert ilyen ígéretekből tevődnek össze azok a problémáink, amelyeket a jelenben cipelünk, amiért nincs normális párkapcsolatunk, amiért nem úgy alakul az életünk, és egyik területe sem. És nagyon furcsán hangozhat, de például, ha ilyet csinált a dédanyánk vagy a nagyanyánk a fiával, a lányával, hogy például a fiával, hogy gondoskodjon a lányáról, akkor is, hogyha ő nem akart, akkor ez tovább viheti, vagy tovább öröklődhet a generációs vonalon, tehát a felmenőinknél, és mivel nem tudják megoldani, ez egy megoldhatatlannak tűnő probléma, legalábbis úgy, hogy a becsület is megmaradjon, ezért ez tovább öröklődik. És mi isszuk meg a levét ma, akik itt élünk, mert mindenkinek a sok ilyen kis apró butasága, ez itt hozzánk gyűlt össze, és mi ezért vagyunk ilyen sokan, ilyen nehéz helyzetekben ebben a jelenlegi idősíkon. És valahogy ezt érzem itt is, hogy neki ez egy sokadik teher, amit ő itt kapott. Hát látom. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a házasság. Mit jelent a házasság? Úgy látom, hogy amennyiben volt neki, vagy van neki kapcsolata, akkor az már elveszített minden értéket, amit valaha is képviselt az ő életében, érzéseket, anyagi szempontból, tehát minden szempontból elértéktelenedett az a kapcsolat, vagy általában véve a kapcsolatok. Tehát ez összefügg nekem ezzel, amit itt látok, hogy ez az ígéret, amire őt valamikor valaki szeretett személy megkérte, vagy kicsikarta tőle, bármelyik lehetséges, az annyira megkötözte ezt a szemét, hogy utána minden egyes kapcsolatra ezt húzta rá, hogy mindegyik ilyen, és hogy mindegyik olyan értéktelen, és amikor találkozott egyel, ami valóban értékes, amiről azt hitte, hogy az a tökéletes számára, ott megbicsaklott, és nem tudta, vagy nem tudja
beáldozni a becsületét, mert ő így gondolja, hogy ez becsület kérdése, és akkor én meg azt mondom, hogy ez már nem. Tehát amikor ilyenre elvesznek rá, hogy akkor, mint az Oscarban is, ismét a filmet idézem, akkor az nincs közel a becsülethez sajnos. De megkérdezzük, mit jelent az utazás. Inkább választja a magányt. A magányt, és azt nézi, hogy milyen eredménye lett annak, vagy mit lehet még ebből kihozni, vagy ahol vannak olyanok, hogy gyerekek, akkor a gyerekeket nézi. Na ez, amikor megalkuszik az ember, és az a rossz hírem van, hogy ebből nem lesz jó, neki sem, meg másnak se. Ilyenkor következik az, hogy egy idő után nem tudja elviselni, és elkezd alkoholba, drogba menekülni, mindenhova menekül a világ elől, és a végén öngyilkosságba, ami az egyik főbűn a világegyetemben, tehát úgy kiszállni egy életfeladatból, egy életből, hogy nem kérünk rá engedélyt, meg sem próbálunk, tehát ez egy nagyon nagy bűn az egyetemes égi törvények szerint. Úgyhogy minden más megoldást kell keresni, az nem megoldás. De megnézzük, hogy vajon te vagy az a személy, aki ott az előbb megjelent az ő tökéletes párjaként. Lássuk, mit gondol rólad? Mit gondol ez az ex a nézőről? Mit gondol ez a valaha szeretett személy a nézőről, aki most nézi a videót, és kíváncsi arra, hogy mi történik vele? Mit gondol? Ez mindegyik lap arról szól, hogy belehal a vágyakozásba. Belebetegszik, aztán belehal, a reményét veszti, és nem tudja, mit csináljon, hogy, ahogy szokták mondani magyarul, hogy nem tudja, melyik ujját harapja, mert mindegyik fáj neki, és ha nem harap semmit, akkor is fáj, tehát, hogy mindenhogy fájdalmat él meg, minden szempontból veled kapcsolatban, ha rád gondol, mert tervei is vannak, vágyai is vannak, de annak az ellenkezője is. Na és akkor a betegségre kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Igen, amit az előbb mondtam, hogy belebetegszik abba, hogy mennyire vágyik arra, hogy találkozzatok, és csak abban bízik, hogy a sors segít és megoldja ezt a helyzetet, és akkor a halálra is kérnék szépen. Mintha félna, és itt bejön megint az a személy, akinek ő ígéretet tett, aki valamilyen módon uralkodik az ő élete felett, és fél tőle. Tehát, hogy ő azt gondolja, hogy ahhoz, hogy veled újra tudja kezdeni, vagy veled tudjon találkozni, vagy a ti kapcsolatotokból bármi legyen, ahhoz annak a kapcsolatnak, vagy annak az ígéretnek véget kellene vetni. És itt most menet közben az jutott eszembe, hogy bizony nagyon sok esetben van ilyen, hogy ezek olyan egyéni karmák is, tehát az előbb azt mondtam, hogy az például lehet egy családi karma, ami hozott.
és társulhat hozzá olyan egyéni karma, hogy például a XY személlyel, akivel találkozunk, és azt érezzük, hogy nekünk muszáj együtt lenni, tehát hogy ilyen kell, hogy vele legyek, kell, vagy hogy dolgom van vele, ez az érzés van ott bennünk. Na ebben az esetben nagy valószínűséggel egy ilyen hozott feladatunk van egymással, és nagyon hamar célszerű lenne kideríteni, hogy mi a feladat, és megoldani, mert egyre nehezebb lesz a kettőnk élete, hogyha nem járunk utána. És mindegy. És lehet azt választani, hogy én nem csinálom meg, de nem a végtelenségig. Mint ahogy az előbb láttuk, hogy ez az ex, ő most az égiák által létrehozott alagúton megy keresztül. Ő neki most muszáj megkeresni a fényt az életében. Tehát, hogy annak az alagútnak nem biztos, hogy van más kijárata. Nem biztos, hogy megengedik már azt, hogy ő visszakozzon, vagy ő kitérőt tegyen. Tehát egyáltalán nem biztos, hogy van egy mellékajtó, ahol ő kicsusszanhat. Lehet, hogy végig kell mennie. És itt például ezt is jelentheti ez a halállal, ezek a lapok, hogy valahol ő ezt tudja, hogy itt csak akkor van szabadulás, vagy akkor válhat valóra a reményei, hogyha ő megteszi azokat a lépéseket, és lezárja magában is, meg másokkal is azokat a nyitott kérdéseket, amelyeket eddig nem mert. És mint az előbb is láttuk, amivel neki most szembe kell nézni. És valahogyan kapcsolódik hozzá. Lehet, hogy te vagy az ösztönző számára, lehet, hogy te vagy az, aki erőt ad, lelki erőt ad neki ahhoz, hogy ezt meglépje, ezt megcsinálja. És még a bíróra is kérnék szépen, hogy az viszont miért van itt. Bizony, elképzelhető, hogy te vagy az a személy, aki ehhez adja az erőt, de megint ott van, hogy a kapcsolatokkal szemben meglévő ellenérzései, aggályai, azok bizony akadályozhatják őt a megvalósításban, mert például lehetséges, hogy olyan nagy hatással volt rá az eddigi kapcsolatai, hogy nem hiszi el, hogy van attól jobb. Tehát egyszerűen nem tudja már elképzelni sem azt, hogy tényleg létezik az igaz szerelmen is, barátságon is, őszinteségen alapuló kapcsolat. És ez viszont gyengíti is azt az erőt, amit te adsz neki. Na de megnézzük akkor, hogy vannak-e érzései irányodban még. Mit érez még irányodban ez a személy, mert az, hogy erőt adsz neki, és neki a feladatában segítesz, az egy dolog, de vannak-e még érzései ennek az exnek a néző irányában? Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak ennek az exnek a néző felől? Milyen érzései vannak? Reménytelennek látja az egész életet, mindent reménytelennek lát, és megint ott van, hogy az egyetlen kivezető út a végleges és teljes megszüntetés, és hát lehet, hogy ő éppen megjárja a lélek sötét éjszakáját, mert akkor van ez a mélységes gyászérzet az emberben, amikor ezt éli meg, hogy nem lát semmilyen kivezető utat.
Az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ő neki mi köze van a hozzád való érzéseiben. Mi köze van? Igen, az általa elmondottak, a duruzsolások, azok nagyon nagy akadályt képeznek. Lehetséges, hogy ha ez a személy még él, vagy ott van a környezetében, akkor folyamatosan tolja neki azt a szöveget, hogy te nem vagy alkalmas semmire, nem vagy alkalmas erre, nem vagy jó neki. Miért gondolod, hogy te jó lennél annak, főleg ha tudja is, kiről van szó. Tehát, hogy hát ezt az elbizonytalanítást taktikáját, ez a manipuláció, ez a valódi narcisztikus, és ne keverjük össze azt, hogy mindenki használja már ezt a szót. Én a valódi érzelmi betegségben, vagy érzelmi hiányban szenvedő emberre mondom, aki úgy próbál uralkodni, úgy próbálja leplezni az ő érzelmi sivárságát, hiányát és tényleg betegségét, hogy más emberek felett uralkodik, irányítja őket, és ez a narcisztikus dolog, amikor irányít más embereket a saját célja érdekében, a saját kiválóságának a bizonygatására, ő a tökéletes, és közben pedig mindenki mástól ő a másikat elszeparálja, elzárja, ellenségeket talál neki, tehát gyakorlatilag egyedül találja magát az a személy, mert aki jóba akar lenni a szuper narcisztikussal, annak az a másik személy az nagyon nem jó a szemében, úgyhogy ezt így szépen lassan, alattomosan éri el, és ezt így látható itt is, meglátható máshol is a világban, de itt ez most nagyon is tetten érhető, hogy ez a személy, itt aki a központban van, ő a beszédjével ontja magából az ellenségeskedést. És itt mondom, ez a duruzsolgatás, és emiatt érzi ő, hogy minden reménytelen, az egész élet. És ott olyan, mintha itt a tudatalanyába, a tudatalattiába már ott motoszkálna az, hogy hogyan lehet ennek véget vetni. De most akkor megkérdezem, hogy mire gondol ő itt a halállal, arra kérnék szépen. Hát a finomabb verzióban azt látom, hogy a lezárását úgy gondolja, hogy akármennyire is nehezére esik, és akármennyire is értékes számára ez az kapcsolat, ez az érzés, annak a lezárásával lehet, vagy nyerheti vissza az ő békéjét, vagy ő mondjuk úgy, hogy úgy tud megfelelni ennek a személynek, hogyha ő beáldozza ezt is. És ez is megint jellemző az ilyen típusú emberekre, hogy így ezt így ki nem mondva, csak így utalgatva rá, érik el azt, hogy akarjanak neki megfelelni. És itt ez a jobbik verzió, hogy akkor azt próbálja belesúlykolni, hogy hát, hogyha visszatérsz hozzám, akkor nagyon-nagyon, vagy visszatérsz az ígéretedhez, akkor az nagyon jó lesz neked, mert akkor végre békét találsz és nyugalmat, és akkor én is békén foglak hagyni, és valószínűleg 1-2 napig úgy is fog tenni, míg valami más nem fog találni, ami miatt újra nekiálljon bántani. Ez most egy nem túl szép kirakás, bár a te szempontodból igen, mert azt látom, hogy nagyon vágyna rád, de nagyon nehéz az ő jelenlegi helyzete, amiben ő van. És nem kell itt most azt mondani, hogy ő gyáva, meg nem tud
nem tud lépni, mert olyan erővel van ez a másik oldal, akit például ilyenkor a sötét erők is tudnak támogatni, vagy tudja hívni segítségül, hogy nagyon, nagyon nehéz ebből önálló erővel kikászálódni. És akkor lehetséges, hogy most azért is beszéltem megint erről többet, mert hogy nézők között van olyan megint, akinek ezt hallania kellett, és elmondom azt, hogy aki úgy érzi, hogy ő nagyon durván ilyen helyzetben van, akkor azt keresse meg nyugodtan, annak ingyen, az első alkalommal biztos, hogy ingyen segítek, mert ezt mondom, ez egy olyan nehéz helyzet, amiből önerőből kikerülni, van akinek több évtized kell hozzá, van akinek egyáltalán nincs hozzá ereje, hanem nagyon sokan a halálba menekülnek ebből az állapotból, és mert ő nem enged. És most itt nagyon érzem, hogy valaki a nézők között van olyan, akinek ezt tudnia kell, hogy van kiút. Nem egyszerű, nem könnyű, de van, és lehet utána boldogan élni, ha segítséget kér. Úgyhogy ez a személy is lehetséges, hogy ilyen személynek a karmába került, és itt a karma is dolgozik, meg annak a személynek a karomja is, amivel fogja és szorítja ennek az embernek a lelkét, az érzéseit, a becsületét, a tisztességét. Na de akkor megnézzük, hogy túl tud-e ezen jutni, tud-e hozzád közeledni, vagy pedig marad ebben az állapotban, tehát mire számíthatunk a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző ettől a személytől, fog-e közeledni felé ez a régi szeretett személy, ez az ex, fog-e hozzá közeledni? Hát akar, mondjuk így. Szándékai megvannak, szeretne jönni, reményteli az egész helyzettel kapcsolatban, arra vágyik, hogy együtt legyetek, vágyik arra, hogy esetleg beszéljetek, hogy egy közös otthonról beszéljetek, hogy hogyan alakítanátok az életet, de itt középen ott van a hamisság, és arra kérnék szépen, hogy mi az, ami itt ezt a gyönyörű szép sort megtöri, mi az, ami ott közbe van, ami közbe avatkozik. Újból betolakszik az életébe a múlt, újból szembe kell nézni vele, és én itt azt érzem, hogy neki, ami az első sorban kijött, hogy át kell menni az alagúton, nem engedik addig, amíg ő ezt meg nem csinálja. Tehát azt hiszem, hogy ő egy olyan helyzetben van, amikor muszáj szembenéznie ezzel a helyzetével, az eddigi döntéseivel, az eddigi életével. Mint mondtam, lehet, hogy például ő nála összpontosul a családja karmája, ő vállalta be esetleg, hogy feloldja a családja karmáját is. Amikor az ember lelke ott leszületés előtt megcsinálja az élettervét, azért nagyon bátran tud vállalni, és lehetséges, hogy az övé is így tett. Aztán amikor ide leszületünk, akkor ráébredünk, hogy hú, micsoda életetbe raktunk össze magunknak. De itt van a szép, itt van az, hogy ő akar hozzád közeledni, nagyon-nagyon. A reményre kérnék szépen, hogy lesz a reményen túl valami konkrét is.
félre tudja tenni a félelmeit. Ó, dehogy tudja félretenni. Ott vannak az ígéretek, az állandó önmarcangolás az ígérete miatt. Ott van benne. Ez borzasztó lehet neki. És a házra is kérnék szépen. Inkább uralkodik a szenvedélyén, mint hogy ő nekiálljon. Igen, inkább maga mögött hagyja az egészet. Hát ne haragudjatok, ebből most ez jött ki. Nem látom, hogy nagyon sikeres 1-2 hét állna előtte. Ha várjátok vissza őt, akkor nektek sem. De ő neki biztos, hogy nagyon nehéz következő 1-2 hete lesz. Hát nem csodálkozom, mert egyébként az égi energiák is pontosan erről szólnak. Most, hogy így belegondolok, akkor azok is egy ilyen, hát mondjuk úgy, hogy a jövő héten lesznek olyan energiák, amelyek kényszerítő erővel fognak változtatni helyzeteken, kapcsolatokon, amelyik nem akar már régóta változtatni, és az nem azt jelenti, hogy holnap után úgy ébredünk, hogy meg is változott minden, hanem azt jelenti, hogy onnantól kezdve talán, ha lehet ezt mondani, még jobban feszít majd a belső dolgaink, hogy ezt kellene tenni, és még nagyobb fájdalmat élünk meg, hogyha nem akarunk változtatni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Ha szeretnétek ti is a ti kapcsolatotokról, egy exről, vagy a jelenlegi társa, vagy a jelenlegi kapcsolódásotokról, akkor keressetek nyugodtan a leírásban található helyen. Mint láthatjátok, én abból a szempontból közelítem meg a kapcsolódásokat, hogy ki mit él át, és hogy mi az, ami segíthet jobbá és szebbé tenni az életeteket. Ennek a dolgait, ennek a hátterét kutatom, és ezt próbálom átadni, úgyhogy ha úgy gondoljátok, akkor keressetek. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, de például a leírásban találtok információt arról is, hogy például a belső gyermek, vagy a szülőktől hozott munka, vagy a minta az hogyan árt az életünkben, hogyan visz újra és újra olyan irányba, ahova nem akarunk menni, ami például itt is látszott. Úgyhogy arról találtok blogbejegyzést, ami ingyenes, de kurzusokat is, ahol ezeket elkezdjük feldolgozni, mert én nem hiszek abban, hogy megnézzek egy műsort, és akkor az megoldódik magától. Én azt az elvet követem, hogy én segítek kérdésekkel, a beleérző képességemmel megtalálni, hogy mi az, ami a legnagyobb akadályt képezi az életetekben, és hogy azon dolgozzunk, és hogy elindítsak, vagy segítsek elindulni az átalakulás útján, aztán utána mehettek egyedül tovább, csak hogy egyfajta utat, irányt mutatni, ez az, amit én gondolok, vagy ez én vállalnék, hogy megmutatom, hogy hogyan csináljátok, és utána egyedül is tudtok boldogulni. Tehát a kurzusaimnak ez a fő célja, hogy eszközt adni a kezetekbe ahhoz, hogy ezt csináljátok, és hogy minél előbb elérni azt, hogy végre boldogabb kapcsolataitok legyenek, és boldogabban tudjátok megélni az életet. Köszönöm szépen! Ha megírjátok a kommentbe, hogy erről mit gondoltok arról, hogy például az önismeretet hogyan csináljátok, hogyan gondolkodtok ti az önismeretről, hogyan gondolkodtok ti egy narcisztikus szeméről, mennyire ismeritek azt, hogy milyen dinamikája van a narcisztikusnak, mert bizony megvan, az nagyon jellegzetes, nagyon könnyen felismerhető, és nem az, amit mondom, a hétköznapi nyelvben már mindenkire azt mondják, az egy
tipikus viselkedés, és mindenkiben benne van, bennem is, meg másokban is, de akiről itt most szó volt, ő neki már érzelmileg vannak súlyos problémái, és ők az igazi narcisztikusok, akik nagyon veszélyesek, és rengeteg embert tudnak félrevezetni, úgy mondjuk magyarul, hogy az orruknál fogva vezeti őket, és nem veszi észre senki sem, mindaddig, ameddig talán mély módon ki nem derül, de a legritkább esetben derül ki, és azt az ártatlan embert szidják, és azt az ártatlan csoportot szidják, aki ennek a érzelmileg beteg embernek a célcsoportja. Úgyhogy ezt is kérem, vagy köszönöm, hogyha megírjátok ezzel kapcsolatos véleményeiteket, a lájkot és a feliratkozást is köszönöm. Hamarosan, vagyis hát már bőven elhagytuk az 5300-at, úgyhogy hamarosan elérjük az 5005-öt, és ha elérjük, akkor előrúkolok egy jó kis jóval. Na, addig is minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!